A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. 25 év, 25 mesterség címmel nyílt kiállítás a Szent István Művelődési Házban. Negyed százados a Fehérvári Kézművesek Egyesülete. Én azt hiszem, hogy ez egy csodapillanatokat tartogatott, aki ellátogatott erre a kiállításra, és én is megerősítem önöknek, hogy természetesen a Híradóban ugye már beszámoltunk róla, ugyanakkor a Paletta Kulturális Magazinunkban is lesz egy bő összefoglaló erről a tárlatról, hiszen ez egy fantasztikus történet. Ennek tükrében vendégem Szenci Jánosné, a Kézműves Egyesület elnöke. Tisztelettel köszöntelek. Hát igen, én korán sem véletlen, hogy azt mondtam, hogy csodapillanatok, mert hogy Szabó Zoltán, a Hagyományok Háza főmunkatársa, aki nekem középiskában osztálytársam volt, már beszámolt arról, hogy mi mindent tapasztalt, és én azt mondom, hogy aki valaha is járt a Kézművesek Házában, nagyon sok fehérvári van így, az folyamatosan azt veszi észre, hogy egyre bővül a népművészek, illetve az iparművészek köre, akik méves munkákkal jelentkeznek. Egy kicsit menjünk vissza az időben, hiszen az Öreghegyi Kézművesek Társaságát kell, hogy megismerjük. 1998-at írtunk, és azt hiszem, hogy mint mindennek rendelt ideje volt, hogy egy ilyen társaság megalakuljon, hiszen elkezdett elindulni az a folyamat, hogy a nagymamáink csodamesterségeit egy kicsit megőrizve és újra megtanulva ezt bemutassátok. Hogy indult ez az öreghegyi program? Szervusz Lajos, köszöntöm én is a hallgatókat. Hát akkor 11 kézműves úgy döntött, hogy szeretnek együtt lenni, kipróbálni mesterségeket, segítik egymást, és ez a társaság így alakult meg. Aztán ugye változtak az idők, és a társaságok egyesületté alakulhattak át, és így lett 1998. november 28-án benyújtották a székesfehérvári törvényszékhez, hogy megalakítják a Fehérvári Kézművesek Egyesületét. Ezt egy hónap múlva a törvényszék határozatban elfogadta, értesítette a társaságot, és azóta egyesületként működünk, tehát most 25 évesek vagyunk. Igen, hát az egyesületnek azért vannak szabályai. Nyilvánvaló, hogy olyan népművészeket, illetve iparművészek kerültek ebbe a körbe, akik méltóak ahhoz, hiszen ne feledjük, tetszik, nem tetszik, a nagymamáink korában, ami természetes volt, ebben a felgyorsult világban már nem egészen az. Ez sajnos. Milyen elvek mentén jöttek, hiszen egyre több, 25 mesterségnél tartunk most, és hát jóval több, mint meg 10-szereződött a szám, mondhatjuk majdnem csak. Melyek voltak az alapvetések akkoriban? Akkor népi kézműves szakmák, tehát volt fafaragó, az alapítók között csuhéműves, bútorfestő, szövő, most hirtelen ilyennyi jut eszembe, volt, egy szakmából volt, hogy többen is voltak benn. És ők hát itt szerették volna megmutatni magukat, meg országos szervezetekbe is bekerülni, és ehhez az kellett, hogy zsűrizett termékük legyen, hogy kiállítás legyen, tehát hogy meg tudják mutatni az összes alkotásukat, hogy ők mivel foglalkoznak. És ez 3-4 év alatt sikerült is. Az akkori egyesület. Nehéz volt az első időszak? Kérdezem ezt azért, hiszen nyilván ez új. Tehát azért a piacokon én magam is emlékszem, hogy azért lehetett vásárolni így kézműves van. Termékeket, igen. De úgy, hogy egy közösséget alkotva megmutatni mindazt, ami azt a számtalan szegmest, azért az különleges. Hát nem volt egyszerű, mert többen nem fogadták el így az egyesület létét, vagy hogy létrejött, de aztán ők voltak annyira makacsok, hogy összetartottak, sőt a létszám elkezdett növekedni, mert már egy 5-6 év múlva duplája volt,
És olyan ötletek születtek meg, ami a mai napig hagyományőrzésképpen mi most csináljuk. Tehát a Tűzzel-Vassal Fesztivál például, vagy a Betlehemi Szép Csillag pályázat. Tehát a Betlehemi most az idén a 21-et tartjuk. Tehát az akkori egyesület 4 év alatt, vagy 4 év, 4. év végén meg tudott már hirdetni egy pályázatot. El tudták kezdeni a Tűzzel-Vassal Fesztivált. Igaz, hogy többféle helyszínt próbáltak ki abban az időben, de elindítottak valamit, ami a mai napig tart. Igen, hát ennél fontosabb nincsen nyilvánvaló. Igen. Időközben hadd mutassak meg egy kiadványt, hiszen ez is a 25 év, 25 mesterség, érdemes ebbe belelapozni, de folytassuk talán ott, hogy szerintem óriási áttörést jelentett, amikor végleges otthonra találtatok. Így van. Tehát nagyon sokszor egyik művelődési házból mentek a másikba, ott tudtak találkozni, és akkor a Gulyás Antal Tóni bácsi fedezte fel, hogy a Rácz utcában van egy romos épület. A Mányi Pékség működött benne, és elment az önkormányzathoz, az akkori vezetéshez, és elkérték ezt a házat. Tehát nekünk a 2010-ben elkészült ház átadón lett egy olyan szerződés, hogy az egyesület megkapja használatba a házat. Cserébe nekünk kulturális programokkal kell megtölteni, és a kulturális életbe be kell kapcsolnunk ezt a házat. Igen, ez vonatkozik a hétköznapokra, és hát nyilván minden kiállítás, illetve találkozó ünnep, ahogy tetszik. Hogyan lehet úgy összegyűjteni a mesterséget, hogy időről időre be is tudjanak mutatkozni? Ennél nehezebb feladat nincs, hiszen azért mindenki tudja, hogy leginkább a saját mesterséget szeretné előtérbe helyezni, mi pedig megtapasztaltuk, hogy valóban olyan kiállítások születnek, hogy jószerivel a kézműves mesterségek, népművészeti mesterségek valamennyi szegmensét megismerhetjük. Hát én 12 éve vagyok elnöke az egyesületnek, de mindig arra törekedtem, hogy minden évben legalább egy bemutatkozó kiállítás legyen. Tehát ismerjék meg mások is azt, hogy mi mivel foglalkozunk. Hogy ugye azt mondjuk, hogy fafaragás, vagy fazekasság, mint népi mesterség, de ott van mellette a kerámikusság, aztán a fa esztergálás, vagy a fa más volt a megmunkálása, tehát a népi és a nem népi kézműves mesterségeket mi egy-egy kiállítás alkalmával tudjuk bemutatni. Megmondom azt szintén, hogy nem mindenki meri ám vállalni, tehát nagyon szép a kiállításunk, vannak akik, nagyon sokan, akiknek zsűrizett termékei vannak, és mégis van bennük egy druk, hogy jó, mit szólnak, az enyém nem annyira szép, tehát kell bátorítanom az embereket, mert ez egy megmutatkozás, tehát amikor én alkotok valamit, és kiteszem a nagy közönségnek, akkor az úgy némán, de azt mondja mindenki, hogy tessék, íme, ilyen vagyok én, ez az én munkám. És akik ezt vállalják, azoknak kint van a munkájuk. Van, aki bátorítanom kell, hogy de nagyon szépen dolgozol, de igenis kérek tőled tárgyat, amit ilyenkor ki tudunk tenni. Nagyon fontos kérdés, hogy lehetett ezt megőrizni, hiszen nyilvánvaló, hogy volt, ahol generációról generációra tanulták meg, ugyanakkor az egyesületnek az is dolga, hogy azokat a fiatalokat, vagy kevésbé fiatalokat bevezesse a népi mesterségek titkaiba, akik szeretnék ezt elkezdeni. Ezt hogy sikerült megoldanotok? Hát nehéz feladat, ez megmondom őszintén, mert igen, amíg régen tényleg anyáról lányra szállt, apáról fiúra szállt, addig egyszerűbb volt így a dolog megtanulni egy-egy mesterséget. Most viszont, hát például mondok egy példát, 2 hete jött egy középiskolás csoport hozzánk, és megkérdeztem őket, hogy hányatok anyukáj, kinél van anyukánál otthon varrósdoboz? Hány olyan ember van az osztályban? Alig pár tette fel a kezét. Tehát, ha nincs varrósdoboz, nincs tű meg cérna, akkor biztos, hogy nem tanul meg otthon még egy gombot sem felvarni. És az embernek ezzel szembesülnie kell, tehát akkor most mi átveszünk szerepet, azt, amit régen otthon az anyu, az apu megtanított a gyereknek, most valamennyi ránk árul. Tehát újra tanítjuk a gombvarást. És Lajos, az őszi szünetben képzeld el,
hogy a kislányok sorba álltak, sorba ültek, hogy de még egy gombot szeretnék felvarni, meg még egyet, mert ez annyira jó. Kis figurákra rátették díszítésképpen a gombot. Tehát így próbáljuk őket már kiskorba, hogy ismerjék meg, ez jó dolog, szép dolog, és bízom benne, hogy később is majd csatlakozni Tehát ez fognak. Megtanulni, és a megtartani, ez voltaképpen összetartozik. Igen. Meg hát egy olyan jövőképet mutatni, ahol azért fajsős szerepe van a népművészetnek. Igen. A másik célcsoport, vagy akik jönnek hozzánk, azok a frissen nyugdíjba vonulók. Hirtelen üres lesz körülöttük, minden ugye megszűnik a munkahely, és akkor többen végig gondolják, hogy hú, én ezt szerettem volna megtanulni. És ilyenkor jönnek el hozzánk. Mi megvárjuk őket. Hogy lett ebből közösség? Hiszen nyilvánvaló, hogy bizonyos értelemben ez egy, bár én nagyon is jól tudom, hogy együtt dolgozik a csapat, és igazi közösséget alkot, de azért, ha valaki leül és elkezdi csinálni, akkor nyilván most már van kihez fordulni, a tanácsot kérni, megbeszélni, de azért közösséget alkotni az egészen más. Én viszont azt tapasztalom, hogy ez nagyon is jól sikerült. Igen, ezt én is mondhatom, hogy tényleg jó közösség vagyunk, számíthatunk egymásra. Például minden hónap elején, szerdán tartjuk az egyesületi gyűlésünket. Ugye vagyunk 125-126-an, ez egy ilyen mozgó szám, és abból 40-50 ember minden szerdán ott van. Mindig megbeszéljük, hogy mi történt eddig, milyen program lesz továbbiakban, és azt látjuk, hogy kis csoportokon belül beszélgetünk egymással. Tehát meghallgatjuk egymás búját, baját. Vannak olyan napok, amikor magunknak szervezünk szakmai napot, hogy akinek kedve van, bejön, közösen ezt csinálunk, azt varrunk, faragunk, festünk, tehát több ilyen lehetőség is van, és eljönnek hozzánk a tagok. Tehát tudom, hogy ha bármi van, akkor van egy 15-20 fős mag, akire bármikor számíthatok. Tehát ha kérek valamit, kérdezek valamit, akkor összefogunk és megcsináljuk. Milyen elvek mentén születnek meg a kiállítások? Hiszen számtalan szakmai napokról beszéltünk, meg annyi nagyon híres népművész volt a vendég az elmúlt x évben a Rát utcában, viszont a hétköznapok a legfontosabbak. És annak tükrében, ami a hétköznapokon megszületik, az nyilván igazi ünnep egy kiállítás. Milyen elvek mentén építitek fel ezeket a programokat? A kíváncsiságunk, megmondom őszintén, az nagyon, nagyon előtérbe kerül ilyenkor, hogy az ember melyik szakmára kíváncsi, mit szeretne még. Tehát én is látott szövök, de most elkezdtem csipkét verni, tehát meg szeretnék tanulni valamit. És a többiek is így vannak, hogy nem csak egy szakma, jó, van egy szakma, amit nagyon tudnak, de tanulnak. Érdekli őket az, hogy most a másikat hogyan tudom megcsinálni, vagy egy-egy alkotáson belül ezt a két dolgot hogy tudom összehozni. Tehát, hogy például megszövöm a terítőt, de a csipkét is rá tudjam majd tenni a szélére. És akkor így már is összekapcsolódik ez a dolog. És sokan vagyunk így, akik így állnak hozzá. Na most, amikor egy-egy kiállítás megszületik, akkor van egy cél, hogy mit szeretnénk. És most is azt mondtuk ennél a kiállításnál, hogy nem csak friss termékeket kérünk, hanem a régiből is. Tehát az eltelt 25 év alatt elég sok alkotás felhalmozódik, tehát akkor hozzanak többféle dolgot belőle. Ugye megemlítjük az értékőrzést folyamatosan, és ennek példája a kiállítás is, hiszen a régmúlt időkből származó csodák is a látogatók Igen. elé kerülhettek. Viszont van-e még olyan mesterség egyáltalán, hiszen itt 25-öt öleltek fel, ami egyszer csak megjelenik, és mindenki rácsodálkozik? Volt ilyen az elmúlt időszakban? Hát így, hogy meglepődve nem. Mondjuk a tagok is körbenéznek ám, tehát bármerre járunk az országba, és látunk másfajta kézműves szakmákat, vagy netán, akik itt laknak Fehérváron, vagy a megyébe, és megtudunk valakit, hogy ilyennel foglalkozik, akkor azért szólni szoktunk, hogy hát jöjjön el, nézze meg, hogy mi mit csinálunk. Szeretne belépni az egyesületbe. És ezért mondtam neked, hogy mozgó létszám ez, mert múlt héten is volt olyan, aki belépett az egyesületbe. A kilépők száma az nem nagyon van, tehát azt látjuk, hogy nő az egyesület, tehát másokat is érdekel az, hogy mi mit csinálunk.
a kapcsolattartásról esik szó, tehát kitekintés egy kicsit. Nyilvánvaló, hogy nem egyedi a ti történetetek, mert hála Istennek azért Magyarországon számtalan ilyen egyesület létezik. Milyen a kapcsolat köztetek? Szerintem jó. Most is a hétvégén küldött gyűlés lesz, tehát amikor a sok-sok egyesület, amit a Népművészeti Egyesületek Szövetsége fog össze, tehát 60 tagszervezettel rendelkezik, tehát kapcsolat megvan közöttünk. Jó a kapcsolatom a környező megyék vezetőivel is. Tehát mi azért így találkozunk több fórumon, vagy mesterségek ünnepén, vagy van egy-egy rendezvény, akkor én elküldöm nekik a meghívót. Vannak pályázatok, amelyek felkeltik az érdeklődését a kézműveseknek? Vannak. Sőt, pályáznunk kell, mert akkor tudunk pénzt szerezni a programjainkhoz. Tehát hiába van jó elképzelés, jó programtervünk, hanem tudjuk megvalósítani. A pályázat viszont segít a megvalósítani. Igen, ezeket. A pénz paripa fegyver. Tehát bárhogy nem tetszik, de az egy kicsit kell beszélni a finanszírozásról, hogy hogyan lehet egy egyesületi munkát úgy elképzelni, finanszírozni. Nyilván ehhez pénz kell. Vannak-e olyan pályázatok, amelyek bizonyos értelemben ezt segítik? Vannak a városnak is vannak pályázatai, tehát Székesfehérvár városnak, és mi ezeken a pályázatokon részt veszünk. Országos pályázatok is vannak, a Csóri pályázat, aztán a kulturális alappályázatai, a Bethlen Gábor alapítványnak a pályázatai, tehát mi pályázunk. Kevés olyan van, amit nem pályázunk meg, tehát inkább az, hogy mi sok-sok pályázatot beadunk, és hát a nyerünk annak örülünk, mert ugye akkor tudunk jó programokat megvalósítani. Igen, hát a betlemi szép csillag és egy csomó Így más van. Is ebből épülhet fel. A másik pedig adomány is van. Tehát az egyesület kap adományokat, például a betlehemi szép csillagot támogatja a Szent Dolánt Alapítvány, támogatja az Egyházmegye, támogatja a város, tehát így tudunk jutalmat adni gyerekeknek, oklevelet, tárgyjutalmat, úgyhogy pályázat kell. Miként kapcsolódik egymáshoz ebben a mai világban a népművészet és az iparművészet? Tehát egy bizonyos értelemben sokan azt gondolják, hogy ez élesen elkülönül, de ez nem így van. Majd minden szakágban elérkezik az a pont, amikor ugye a népművészeti tárgyat, ami 50 évvel ezelőtt is így nézett ki, vagy 100 évvel ezelőtt, hogyha elkészítem, már semmire nem tudom használni, nem tudom kitenni, nem tudom bekapcsolni a hétköznapi életbe. És akkor kezdtek jönni olyan irányzatok, hogy használjuk fel, dolgozzuk fel a népművészetet. Tehát most, ha valaki a kiállítást megnézi, akkor az egyesületnek vannak fiatal szövői. És a fiatal szövők már behozzák azt, hogy egy kicsit átgondolva, újra tervezve. Ez lehet formába, hogy más mintát szövök bele, lehet színbe. Tehát, hogy nem csak a piros-fehér van a világon, vagy a fehér-kék van a világon, hanem behoznak szürkéket, barnákat, drappokat. Meg kell nézni a kiállítást, és látni lehet, hogy mi az, ami már tovább gondolva van, újra tervezve, és így készítik el, és ez a többi területre is igaz, a többi szakágra is. Tehát, de a tradíciók nyilván megmaradnak. Az megmarad. Tehát megmarad. Az alap az mindig nagyon-nagyon fontos. Igen. Melyek azok a mesterségek, amire még te magad is rácsodálkoztál, hiszen itt 25 mesterségről beszéltünk, ami, ha úgy tetszik, újra felfedezett. Jó kérdés. Közben nézegetem, ki minden. Nyilván a szövések, stb. A textil az mindenképpen. Igen, a textil. Az üvegfestés, vászonszövés. Például itt van nekem a Tiffany technika, amire rácsodálkozom mindig, mert hogy azért látjuk, hogy ez egy műves történet mindenképpen. Igen. De hát ugyebár az üvegfestés az nem magyar történet. Igen. Az is nagyon szép a Tiffany technika, és például aki vezeti ezt a szakkört, az üvegékszereket készít, és hát zsúfoltság van nála, mert minden lány is asszony nagyon szeretne magának valami szép ékszert elkészíteni. Mert a többi, ahogy látom, ez az egyértelmű, mindegyik hogy szép, igen. A fazekasság,
csuhéfonás, fafaragás, bútorfestés, csipkeverés, az mind-mind a mind, igen, igen. Vannak olyan kiemelt programok, a kiállítások, ahol a különböző díjak megerősítenek egy-egy alkotót? Vannak. Most is a kiállításon bemutatunk két, hát mondhatom, hogy viseletkészítő, mert magának készítette mind a kettő a ruhát, és első díjasok lettek. Tehát van a Hagyományok Házának például volt ez a kis fekete pályázata, hogy a kis fekete ruhát hogy lehet egy kicsit átalakítani, úgyhogy népi motívum legyen rajta, és ez nagyon jól sikerült mind a két esetben. A másik, kis fekete pályázatnál, mert megnyerte a Zsigmondné Jutka, tehát első helyzet lett. A másik pedig a folk trend irányzat, és ott pedig a Szocska Ági egy nagyon szép öltözéket készített el. Tehát ezek már új, modern dolgok, és pályáznak, itt egyéni pályázat van, és nagyon örülünk, amikor egy-egy pályázatot megnyernek emberek. Mi is, nyilvánvaló. Viszont most jön nem sokára betlehemi szép csillag pályázat, illetve ami szintén nagyon fontos, advent a Rácz utcában. Igen. Mindig rácsodálkozunk, ez csoda. Hogy készültök erre az advent a Rácz utcában, hiszen ez egy kreatív programsorozat? Így van. Most úgy készülünk, hogy kezdődik ugye december 2-án a betlehemi kiállítás megnyitójával, és utána az azt következő hétvégeken, tehát szombat, vasárnap 9-e, 10-e, 16-e, 17-én, ez 4 nap, mind a 4 nap nyitva áll a ház, és 10-től 16 óráig várjuk a látogatókat. És akkor itt pályaművek születnek, és hát, többek között. Igen, aki szépen dolgozik, így van. Tehát itt el lehet készíteni karácsonyfa díszeket, apró ajándékokat, mézes kalácsot sütünk, karácsonyfát feldíszítjük a bejáratnál, tehát mi készülünk erre ilyen módon. Jó, tehát határozott, és azt mondom, hogy egyedi, hála Istennek, jövőképe van az Egyesületnek. Azt így mondhatjuk. Így van. Mi tudjuk, merre megyünk, és szeretnénk, úgy, ahogy eddig az első 25 évet, a következő 25 évet is hasonlóképpen végig. No, ehhez kívánok én jó munkát mindnyájatoknak, mind a 120-valamennyi kiváló kézművesmesternek, és azt meg természetesen ígérem, hogy egyrészt beszámolunk egy hosszabb anyagban a kiállításról, és természetesen ott leszünk az advent a Rácz utcában, ott a helyünk, mint minden évben, és a betlehemi szép csillag pályázat pedig nekem személyes csoda egyik oldalról, másik oldalról pedig, hát azt hiszem a nézők is szívesen látják a Szent István Művelődési Házban, illetve a Rácz utcában is. Köszönöm szépen, hogy megtiszteltél, és hát további jó munkát. Köszönöm szépen. Mindnyájatoknak. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, a fehérvári beszélgetéseket látták, mégpedig 25 éves a Fehérvári Kézművesek Egyesülete. Erről beszélgettünk. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.